Isten hozott mindenkit ebben a részben. Láthatjuk, őket is Isten hozta ide, az egyiptomi katolikus misszionárusokat és a sumér apostolt. Tehát megpróbálja itten elhódítani a vallásával a mi híveinket, amit nem hagyhatunk annyiban. Itt fejeztük be. Hát még annyit, hogy a turizmusról visszatérve, hogy ez a 8 turizmus ennek a mestermunkának köszönhető, pontosabban az apostol lábnyomának, amit van kiállítva a palászban, a kastélyban, vagy palotában, és hát abból kapjuk ezt a 8 pontot, itt van, hogy mennyi szabad helyünk van, és mennyi van benne, és valószínűleg lesznek épületek, kulturális épületek, ahol szintén kiállításra kerülhetnek ilyen remek művek, vagy relikviák. Hát valószínűleg azok az épületek is fognak adni turizmust. Úgyhogy hát folytassuk a játékot. Építkezzünk. Pedig gyors kör volt. Lépjünk barátságba, ismét a sumérokkal. Két vezető nagyhatalom összefogott. Házkapacitás gondok vannak még mindig. És ha jól emlékszem, építettem ide. Vagy ez lehet, hogy nem az a város. Nem, ez nem az a város. Nem ide építettem a vallás negyedet. Csodát tudunk építeni. Egyébként ezzel a ház problémával most az a tervem, hogy építő egységgel fölfeleztem a földeket, az is fog adni házat. És hogyha van egy olyan politikám, ami két házat ad minden egyes olyan városban, ahol van háromféle negyed. Hát itt van ez az ipari negyed, az a vízvezeték, és kéne építeni egy harmadikat. Emenit is fogytán van, tehát egy szórakoztató központot esetleg beiktathatunk. Hát ez a szórakoztató központ, ez nem kap semmilyen bónuszt a határos dolgokból, tehát ez olyan kiegészítőnek jó lesz. Na már most a... talán tudná busztolni ezt a negyedet, mivel ez a szomszédos negyedekből kap ilyen bónuszt, de ahhoz két negyed kéne, és csak egy lesz lenne itt, úgyhogy ez nem biztos, hogy jó ötlet. Hát ide építem. Felderítő. Indiai misszionárusok. Varu. Ez egy különleges egység lesz. És elefánt ikonja van. Hát most miért nem ül elefánton akkor?
Ja igen, ezek a misszionárus figurái, de itt egy elefántos harcos is van, egy ilyen. Ide fogok kiszállni. És ez pedig a nehéz arci szekér, akivel azt beszéltem, hogy az úton fog közlekedni. Nem léphetek be a határaiba. Hát ez ennyi, és majd eljövök erre. Ezek pedig a hajóim. Ugye a fregatnak kicsi a látótávolsága. Úgyhogy várjuk be a karavelt. Nagy beleszaladjak valami veszélybe. És itt van Francis Drake hajója. Egy karavel társaságában. Velük pedig erre fele kéne fölfedezni a dolgokat. Barbár telepesek. A barbár felderítők. És mindig van egy mozgáspontja. Azt írja. Ja igen, ő, valószínűleg Francis Drake-ről beszélünk. Nem, Francis Drake-nek elfogyott a mozgáspontja. De a karavelnek még maradt egy, hát ez kicsit le fog lassítani minket, de se baj. És itt pedig az apostol már nagyon támadni akar. És láthatjuk is, hogy ebből a körből, hogy lett itt egy másik vallás híve. Most ez ide jön, akkor ez itt elnyomja a töltetét. És ha jól látom, egy töltete még van. Megpróbálom megállítani a vallásom határán belül. Inkább ide. Meggyújt a hajó. És itt is próbálkoznak a misszionárusok. Igazi hídgyülekezet lett itt. És a germánok csak most léptek be a reneszánsz korszakba. Hát Francis Drake egy kicsit lelassítja ezt a karavelt. Úgyhogy legalább lesz ideje a fregatnak behozni a lemaradást.
És ismét egy tengeri admirálist tudunk felbérelni. Aki azonnal épít nekünk egy ilyen Ironclad nevezetű közelharci hajóegységet, ami már az iparosodás korában van, és szén szükséges az erőállításához. Lehet ezt meg kéne próbálni. Na, csináljunk egy Ironcladet? Csináljunk. Aj, ott is van. És ez automatikusan kap egy előléptetést. És elég sok a mozgáspontja, meglepően sok. Úgyhogy... És a harc értéke rettenetes, sen erős, úgyhogy... Ezzel egyedül szerintem nyugodtan el tudok bóklászni ebbe az irányba. És veszünk is neki egy előléptetést. Most megnézzük, mik vannak. Aha! Igen, ez a tengeri harci bónusz. Ez pedig, hogy gyorsabb legyen és messzebb lásson. Hát ezt... készítsük fel főfedezésre. Ez pedig a térkép alja. Hát itt szerezhetünk ingyen telepeseket. És itt pedig kiszállok a partra. És ezzel erre akartam elmenni. És a karavellel főfedezünk, a fregattal kilőjük. Térkép alja. Úgyhogy benézek ide. Fregatta meg erre. Hát kicsalátó távolsága. Inkább nem szakadok el a karaveltől. És ide akartam egy fűrészüzemet építeni. Most itt jó kérdés, hogy kap-e friss vizet ebből a tóból? Ugye megnézzük, hogy ezt tónak minősíti-e. Nem kapott friss vizet belőle. Jó. És itt van már az apostol. Megtámadom, bele is halok. Úgyhogy lehet a töltetét félre kéne tenni. Mert ez mindjárt elnyomja itt a töltetét. És az apostolommal viszont lehet, hogy véget is tudnék vetni neki. Hát, necces. Szerintem nem halna bele, úgyhogy nem is támadom meg, hanem megvárom, hogy elnyomja a töltetét. És ha nem nyomja a töltetét, addig meggyógyulok, és utána végzek vele. Na, lássuk, téríteni fog. És ha térít, akkor lehet, hogy el is tűnik, mert ez a szem, ez az utolsó töltete. Nem. Inkább végez az apostolommal. És nem sikerült neki. Ki ez jó hír. Most nem lesz egység főfejlesztés szerintem, egy darabig, úgyhogy ezt kicserem, ezt a lapot, ezt a piros lapot.
Ezt. És át is válthatnék erre a kormányzatra. Ha sok pénzt szeretnék, akkor ezt raknám be. Hát, most szerintem nem kell nekem annyi pénz, és erre is válthatnék, hogyha kikutatom. Pedig mindenféle casus belli tesz lehetővé. A diplomáciára ad rengeteg lehetőséget. És itt van, ami kéne nekem. Az artistát előállítani. Csak meg is célzom ezt most. Mert van egy ilyen küldetésem, azt kéne megcsinálni most már. És itt az ideje ennek véget vetni. Hát egy telepest találtunk. Arra gondoltam, hogy elhozom ide a városomba. 20 kör. Nagyon sok idő. Mert a városom határában szerintem el tudom adni. Telepet már nem akarok vele, vagy várost nem akarok már vele építeni. És a felderítővel pedig. Hát itt vigyázni kell, mert ez a hajó elkaphatja a szegény felderítőt. Még békésen nevezik a vizeken. Úgyhogy csak óvatosan. Ismét egy természeti csoda. Made up of massive obelisks. És hozzuk el a vallást Philadelphiába. Hát nem is látok itt a közelben ellenséges misszionárust. És most hogy áll a vallásunk? Ugye a beavatási rituálokat valljuk. És itt van egy döntetlen a két vallás között. És ezzel megpróbálok változtatni. Van két töltetem.
kevés volt a változáshoz. Hát kéne 5 protestáns, hogy de is van ide a vallás. Lehet, hogy ennyi misszionárus nem is lesz elég. És hát építkezzünk. Most a farm elé farmot célszerű. Hogy összedolgozzanak. Ide is kéne egy bánya. Az jó gyenge lenne, itt csinálunk egy farmat. És ezzel az apostollal, vagy ő inkvizitorral meg kéne gyógyulni. Csak az a baj ezzel, hogy addig nem vehetek egységet, amíg ott benne áll valaki. Úgyhogy ezt most kéne megtennem. Hát költsük el, vegyünk még egy apostolt. Találkoztunk egy városállammal. Ki azt szeretné, hogyha a nyomdászathoz megszereznénk az Eurékát. Amsterdam. És ha folytatjuk ezt a felfedezési tendenciát, akkor elképzelhető, hogy hamarosan megint nyavajogni fognak a spanyolok, hogy utolértük őket felfedezésben. Itt az Ironclad. Pofás kis hadihajó. És vele erre fele szerettem volna elhajózni. Megnézem, gyógyul-e a városban. Ez pedig a szárazföldi hadvezér. Ez pihenjen itt. És Jeruzsálem ismét hadat üzent a germánoknak. És ez a természeti csoda, amit találtam. A szomszédos mezőkre van hatással. Amsterdam, ez pedig a küldetés a nyomdához. A nyomda az pedig most nem is tudom, azt hiszem itt van a közigazgatás között. Nem? Nem itt lesz. Itt van. Hát két egyetemet kéne építeni, az két kampusz kell. Hát ebben igen csak el vagyok maradva. Lehet nincs is még kampuszom. Hát Kanti paranoiás. Megtudtuk róla. Hmm.
Azok meg itt összebalhéztak. Próbálom sík terepen kezdeni a körömet, és akkor lesz három mozgáspontom. Ez már pusztul van, úgyhogy neki is állok. Úgyhogy belépünk a puskapor időszakába. Ezzel a találmánnyal. Amit nagyon erősek lesznek a közelharci katonáink. Legalábbis ez az egység nagyon erős. Igen, és ez a két egyetem kell ahhoz, hogy teljesítsük a küldetést, úgyhogy ezt most kiválasztom. Most itt építettük fel a Szent Negyedet. És itt már van kampuszunk. Tehát ide tudunk egyetemet építeni. Hát valamiért nem. Ja persze. Most kutatjuk. Jó, oké. És itt még nincsenek középkori falak. De nem is akarok még. Ezt most már befejezem. Kilőhetném azt a felderítőt. Az már katolikus lett. Na mindjárt apostola rendet rakok ott. Nem is tudom, melyik a jobb. Ugye ez. Mert ez az a baj, hogy... Hát, jó, hogy ez. Na, próbáljuk meg most már. Még mindig kevés, pedig már nem sok híja lehet. Igen, még egy hívő kéne. Hát reméljük átsugározunk annyit, hogy legyen még egy hívő itt, és akkor magától majd átalakul. Szóval várok itt még egy kicsit hátra hajlandó ott gyógyulni. Pedig a gyors iron kledem. És
Csumér harci szekér, egyedi egységük, és az alabárdosaik. Ez is elég messze átlát, messzire ellát ez a Ironclad, egy jó kis felderítő hajó. Szerintem megérte, hogy kiválasztottam. És ezzel az apostóla. Hát nem is, el is fogytak innen a misszionárusok. Se látok. Hát remélem másik célpont után néztek. Gyógyuljunk meg az apostollal, amíg tehetjük. Szent helyen. Persze, jöhet a nagy követség. Megpróbálok Kleopátrának küldeni most már delegációt. Na, most már elfogadta végre, úgyhogy ezáltal pletykákra tehetünk szert, tehát növelődik a hozzáférésünk az információkhoz. És aztán Gantinak kéne még küldeni. Hát mivel nem csíp minket, nem biztos, hogy elfogadja. Hát nem fogadja. Viszont elkezdtünk itten. Hát nem is tudom. Nem igazán javulgat. Viszont hogyha üzletelnénk vele. Van két som. Üzleteljünk, az pozitív hatással lehet a diplomáciánkra. Adok neki egy sót, hadd cserébe egy gipszet. És nem fogadja el, úgyhogy még kérne, még van képe kérni. Ez se tetszik neki. Jó, hát ez már normális a bár, de legyen ez inkább egy pénz is akkor, nem? Na, így már korrektebb azért. Na jó. Egye fene, csak hogy javítsunk a diplomáciánkon. Kötünk egy számára valamivel kedvezőbb üzletet. És akkor elvileg ennek látszódnia is kéne, majd, hogy mi üzleteltünk. Benézek. Csak nem kap el a kalózhajónának is evezésnél. És hát nem gyógyul az Inquisitor. Ezzel pedig számoljuk föl itt a mindenféle vallást. Tegyünk rendet.
lehet. Hol akar a velem? Itt jár már. És még van egy töltete. Na most, hogyha... itt megveszek egy telket, akkor három farm lesz egy csoportban, és ezek kiegészítik egymást. Csak nézzük csak, hogy alakul a termelésük. Tehát három, egy, 2-1. Kaptak egyet-egyet, és ez is kapott egyet. Na, ezek a farm csoportok, tehát érdemes ilyen hármas alakzatba rakni őket. Hát vagy így három, vagy így három. És itt épült fel a Szent negyed. Azon belül ez a kis szentély. És javaslatot tesz, hogy csináljunk egy templomot is. És itt hány negyedünk van? Azt mondja 1, 2, 3. Tehát ez a város már kap ugye két lakost. Az a kártyalap miatt. Házkapacitása nincs gond, és az amenities-szel sincs gond. Ezt a fiatal fiát egész jó rendbe raktam. És tudunk fesztivált tartani.